Csinálják itt a területet, a pörgetjét, a forgást, a hülyeséget. A felesleges probléma. Ja, meg felesleges hajtás lesz, meg sper, meg miért nem számít? Jól van, na, visszaadom. Az őrületek a kvalifikációt, ahol versenyzők is fölkészültek akkor meghivatalnak. Igen, kérvény is igen, tempós pályára, hogy megint egyet is a barátunk jelölt ki. A kis Teddy Hengerrel melózott vele és fél napot, kutya, nem ment a kutyába, inkább azt mondom, hogy térden állva. Szépen végig kultészta és innentől kezdve egy elég tempós. Remélem 2019 perc során, hogy itt a hátsó traktusnál oda befűzöd a szűkbe a gyulai kolbászt, a varrókra berakod, ott az érítési ponton lovas közélben tűz, beledúlnak, belepulnak, nálunk van, aki szobafestőnek áll, azért a festékes lesz, fiúk. Vagy ahogy említettem, aki bába indul, előbb-utóbb táncolni fog. Na! A P-garázs házi versenyén vagyunk, a Tibisz mögötte nagyjára! Tibisz is képben van, volt magyaros volt, nagyjárt indul, nekünk szépen ég alatt a gumi, jól tartja az ívet, Ádám azonban ráérkezik. Jó, gyönyörűen látom, csak figyelme! Figyelme, a 34-es átadó veredetés beindul. Jaj, de kemény, óriási tapsot kérünk! A P-garázs házi versenyének! Ez nem ötletik meg! Csúlyzónak, csúlyzónak! Ez jakkokon, de van ott az nagyon faszni! Szóltak a csigák, sikítottak a bumikropoknak a csondor! De lehet, azért ott már van rutin meg év. Most nézzük a távolság, úgy néz ki, hogy jó, de még most is nagyon nagyot ver rá cimborájára Nagy Ádám, de most még akkor jó lesz! Mesélem. Na nézzük akkor, jó? Bizony, jó! Autózik rá! Hoppá! Géptető nyílik a géptető, Tibisznél! Nagyon nagy a füstem, látok semmit a szegény! Jézus Mária! De ellógott Nagy Ádi! Ellógott Ádi! Az egyerekes családot már Tibiszt! Aki egyébként német autófan volt még a tavalyi esztendőben gyönyörű E30-as M3-asával a Budakeszi Tibisz! Tovább jutró hölgyeim és uraim! Ebben a csatában még várjál! Nagy turbó! Kisfeldi! Azaz, közös csapat! Itt most dúl a harc a bírói poszton. Most, amit átrágnak itt a bírák, az, hogy igaz, hogy Nagy Ádám nagyon jól és gyorsan ment, viszont Tibisz jó éven ment, Nagy Ádám viszont olyan szűken ment, mint hogyha egy pályaversenyen driftelett. Tehát nem az elvárt évet használta, de mindjárt kiszámolják itt a kedves bírók, megnézik, és döntés fog születni.
Továbbjutó, hölgyeim és uraim, Egy fél ponttal a lassan senior kategóriában induló Szülősi Tibor! A továbbjutó fél, azaz fél ponttal. Tehát el tudjátok képzelni, mennyi az? Mondhatnám azt is, hogy Adja Cerkányi! ennyi. Akkora, mint a kipufogumi. Kisebb, egy fél Hol pont lesz-e? volt. Borzasztóan nagy volt a látvány, nagyon durva, de drift nagy tapsot a Big